Faludi György, tanuld meg ezt a versemet. Tanuld meg ezt a versemet, mert meddig lesz-e könyv veled? Ha a tied kölcsön veszik, a közkönyvtárban elveszik, s ha nem, papírja oly vacak, hogy sárgul, törik, elszakad, kiszárad, foszlik, megdagad. Vagy önmagától lángra kap. 240 fok már elég. És mit gondolsz, milyen meleg egy nagy város, mikor leég? Tanuld meg ezt a versemet. Tanuld meg ezt a versemet, mert nem sokára könyv se lesz. Költő se lesz, és rím se lesz, és autódhoz benzin se lesz, és rum se, hogy leidd magad, mivel a boltos ki se nyit. És kivághatod a pénzedet, mert közeleg a pillanat, mikor képernyőt kép helyett halálsugarat közvetít, s mert nem lesz, aki megsegít, ráébredsz, hogy csak az maradt tiéd, mit homlokod meget viselsz. Ott adj nekem helyet. Tanuld meg ezt a versemet. Tanuld meg ezt a versemet, s mondd el, mikor kiöntenek a lúgtól poshat tengerek, s az ipar hányadéka már beborít minden talp alatt földet, akár a csiganyál, ha megölték a tavakat, s mankóval jön a pusztulás, ha fáján rohad a levél, a forrás dögvészt gurguláz, s ciánt hoz rád az esti szél. Ha a gázmaszkot felteszed, elmondhatod-e versemet? Tanuld meg ezt a versemet, hogy elkísérjelek. Lehet, s túléled még az ezredet, s pár kurta évre kiderül, mert a bacillusok dühött revánsa mégse sikerül, s a technológia mohó hadosztályai több erőt mozgatnak, mint a földgolyó. Memóriádból szedd elő, s dúdold el még egyszer velem a sorokat. Mert hova lett a szépség és a szerelem? Tanuld meg ezt a versemet. Hadd kísérlek, ha nem leszek. Mikor nyűgödre van a ház, hol laksz, mert nincs se víz, se gáz, s elindulsz, hogy odút keres, rügyet, magot, barkát ehess. Vizet találj, bunkót szerez, s ha nincs szabad föld, elvegyed. Az embert leöld és megegyed. Hadd bandukoljak ott veled, romok alatt, romok felett, és súgjam néked, tesz halott, hová mégy? Lelked elfagyott, mihelyest a várost elhagyod. Tanuld meg ezt a versemet. Az is lehet, hogy odafenn már nincs világ, és te odalent a bunker mélyén kérdezed, hány nap még, míg a mérgezett levegő az ólomlapon meg a betonon áthatol. S mire való volt, és mit ér az ember, ha így véget ér? Hogyan küldjek néked vígaszt, ha nincs vígasz, amely igaz? Valljam meg, hogy mindig rád gondoltam sok-sok éven át, napfényen át és éjjen át. És bár rég meghaltam, most is rád néz két szomorú vén szemem. Mi mást üzenhetek neked? Felejtsd el ezt a versemet.